és akkor várunk egy fél percet, hogyha sárgul, akkor karbolos csiperke, ha nem sárgul, akkor ehető. Mészáros István 3-4 éve tevékenykedik gombaszakellenőrként. Gyermekkora óta járta az erdőket édesapjával, aki méhészkedett, István bácsi azonban a gombák szerelmese lett. Mindenfajta gombát ismer, így mindig megtalálható a szekszárdi piacon, ahol ingyen megvizsgálja az általunk szedett gombákat. Az egyik meghatározó bélyeg a talajtípus, a termőhely, tehát hogy fántermet, mezőntermet, vagy az erdő kellős közepén. És ha ezek így együtt vannak, akkor már egy hozzáértő elég nagy biztonsággal meg tudja mondani, hogy fogyasztható, vagy nem alkalmas emberi fogyasztásra. Az idei évben nem igazán jellemző a mérges gomba. Most nagy tömegbe terem a gyűrűs tuskógomba, az 20 percig kell főzni. Tehát erre kell odafigyelni, mert különböző az érzékenysége az emberi szervezetnek, és ha ez a főzési idő nincs betartva, akkor gyomorrontási tünetek jelentkezhetnek. Amelyik gomba fánterem, az nem mérgező. Ezt a tévhitet szeretné eloszlatni a szakember. A fahéj színű taplógomba, az például mérgező. De úgy kell annak, aki megeszi, tehát az nagyon kemény. De többnyire, tehát a gyűrűs tuskógomba is mérgező, és az is fánterem, élőn és elhalton. Ha nem tartjuk be a főzési időt, akkor az is mérgező tud lenni. Találkoztunk olyannal is, aki a biztos meggyőződés ellenére is elvitte a termést bevizsgáltatni. A menyem az úgy elég jól ért a gombákhoz, de az a biztos, hogyha a gombaszakértő megnézi, úgyhogy ezért hoztam el most ide bevizsgáltatni. És mi lett a vizsgálatnak az eredménye? A vizsgálat eredménye szekszárdi csiperke gomba, amit az úr azt mondta, hogy régen nagyon-nagyon sok termett, és teljesen jó étkezésre alkalmas. Aki gyűjt, és nincsen előtanulmánya vagy tapasztalata, az mindig mutassa meg szakértőnek a gombát, hogy a mérgezés elkerülhető legyen. Gyilkos galóca, fenyősisak gomba, pókhálós gomba, ami kicsi, ártatlannak látszik, mégis veszélyes. A mérgezés tünetei 3 hét múlva jelennek meg először. Szánjunk időt a bevizsgáltatásra, mielőtt a családi asztalra kerülne az étel.